Radvánszky Katalin vagyok, az Off New Day Yorkshire Terrier kennel tulajdonosa és tenyésztője. Közel 30 éve foglalkozom ezzel a fantasztikus fajtával, ami nagyon érdekes volt, mert a kutyákat először nem én akartam. A férjemet nagyon régen egy parkolóba 2 Yorkshire Terrier visszazavarta az autójába, akkor azt mondta, hogy nekünk ilyen kutya kell. Akkoriban nekem német juhászaim voltak, és elképzelni sem tudtam az életemet, hogy ilyen kicsi kutyákkal éljek együtt. De az élet úgy hozta, hogy olyan helyre költöztünk, hogy nem lehetett másfajta kutyánk, csak egy ilyen pici kicsi kutya. Yorkshire Terrier fajta története nagyon érdekes. Nagyon kevesen tudják magáról, erről a gyönyörű divatkutyáról elképzelni, hogy ez annak idején a szegény ember kutyája volt. Angliában nem az úri családok voltak azok, akik tenyészteni kezdték ezt a fajtát, hanem a szegény polgári, szegény réteg volt, méghozzá apróbad elhozására, illetve bányákban jelzőkutyaként és patkányfogásra használták. Az ipari forradalom környékén nagyon nagy hasznát vették ennek a fajtának, hiszen kicsi kutya volt, olcsó volt a tartása és a fenntartása. Ebből adódóan ugye a szegény családok könnyedébben tartottak ilyen kutyát, mint egy nagy testű kutyát. A történet az úgy szól, a meseszerű történet, hogy az egyik főúr ajándékba kapott egy munkásától egy ilyen kiskutyát, amit hazavitt, a felesége beleszeretett, és gyakorlatilag a kastélyba, mint ölepként került be ez a kiskutya. Onnan folytatódik a fajtának a tenyésztése, mindenféle keresztezéssel és mindenféle más fajták bevonásával próbálták aztán változtatni ennek a fajtának a küllemét, de az eredeti összetételt sem ismerjük. Az angolok nagyon ügyesen és nagyon titkosan választották meg mindig azokat a terriereket, amiből ezt a fajtát kikeverték. Aztán a későbbiekben hozzákerült máltai és egyéb hosszúszőrű kutyafajta, amiből a mai hosszúszőrű, nagyon szép színű kutyáinkat megkaptuk. A Yorkshire Terrier az egyik legkisebb termetű kutya, de nagyon vigyázzunk arra a tenyésztés folyamán, hogy a kicsiség az nem menjen az egészségesség rovására. A standard alapján 3,2 kg-ban maximálja a standard a méret felső határát, de a standard alsó határt nem ír. Mi azért szeretjük, hogyha a kutyák 2 kg alatt nincsenek. Érdekes fajta, mert kicsinek egészen feketének születik, néhány tenjegy van a fején és a lábán, amiből a későbbiekben nő a szőre, változik a színe. Tulajdonképpen a végső színe, az egy sötét acélkék szín, tenjegyekkel. A tenjegyek az a fejen található aranyszín, és a lábakon található aranyszín. Ahogy a kiskutyák nőnek, ez a szín ez folyamatosan változik rajtuk, tehát a fekete kölyökből olyan 2 éves korukra lesz ez a nagyon szép acélkék színű kutya, a tenjegyeik pedig egyre sötétülnek, tehát egy nagyon érdekes kettős folyamat megy végbe a kutyákba. A fajta másik érdekessége tulajdonképpen, hogy nem szőrük, hanem majdhogy nem olyan a szőr köntösük, mint az emberi haj. Egy selymes, ajszőrmentes, hideg tapintású selyemszőrnek kell lenni, ami nagyon fontos és nagyon lényeges a kutyának a küllemében, és a későbbiekben, akár egy hobbi kutyánál, akár a kiállítási kutyánál nagyon fontos, hogy ez a jó szőrtakaró megmaradjon. A kutya kinti tartásra abszolút nem alkalmas, pontosan a szőre véget, mert nincsen olyan szőrtakaró rajta, ami a hideg is, illetve a melegtől megvédeni. A nevelésük kapcsán nagyon oda kell figyelni rájuk, mert minden kiskutya nagyon kedves és nagyon aranyos, kis eleven ördögök, de hogyha rosszul nevelik, és nem következetesen folyik ez a nevelés, akkor bizony kicsit kellemetlen és kellemetlen együtt élő partnere is lehetnek az embernek. A kellemes, jól nevelt kutyák akár nagyon könnyen beilleszkednek családba, gyerekek köré is, illetve nagyon könnyű velük az együttlét, hiszen kicsik, bárhová el lehet vinni őket egy táskába, nagyon sok repülőtársaság engedi, hogy fölvigyék az emberek őket egy speciális táskába, és lehet velük utazni, szállodába.
nagyon könnyen alkalmazkodnak mindenhez, akár egy nagyon precíz és pontos időbeosztással élő családhoz, mint ugyanúgy egy bohém családhoz. Lehet velük kirándulni, lehet velük mindenfelé menni, nagyon jól szocializálhatóak, nagyon könnyen szoknak össze más állatokkal, akár kistestű, akár nagytestű, macskákkal, bármiféle kis rákcsáló állatokkal is könnyedén össze lehet őket szoktatni. Ezáltal a családnak egy nagyon kellemes és jól használható, hasznosítható társává tud válni ez a kutyafajta. Miután nagyon könnyen alkalmazkodik a család élethez, én nagyon merem ajánlani olyan családoknak, ahol akár ténylegesen kisgyerek is van, de azt tudomásul kell venni, hogy ez egy terrier fajta. Nem a sarokban ülő plüskutya, azt nem is szabad elvárni tőle. Nagyon okos, nagyon rafinált és nagyon fifikás. Én többször láttam azt, hogy komplett családok irányítását maga alá tudja venni a kiskutya. De természetesen ezt mindig attól függ, hogy a család mit enged neki, illetve olyanoknak semmiképpen sem ajánlom, akik nem tudják a napi mozgás szükségletét megadni a kutyának. Akár egy lakásba is meg lehet mozgatni a kutyákat, nagyon szeretnek kimenni, nagyon szeretik a kertet, nagyon szeretik a természetet, nagyon szeretnek akár úszni, akár kirándulni a családdal, de ténylegesen nem az a társasági kutyafajta, aki a kanapén ülve egész napokat el van. Ezek a kutyák akár 10-12 évesen is nagyon szívesen játszanak, mozognak, jönnek, mennek, labdáznak, tehát nekik az, hogyha egy lakásba kell az egész életüket eltölteni, nem biztos, hogy nekik ez annyira kellemes vagy jó dolog. A szőrápolásról annyit, hogy miután olyan szőrük van, mint a mi hajunk, szőrhullás abszolút nincsen. Nagyon sokan vásároltak már olyan kutyát, akik allergiásak. Az allergiásoknak sincsen semmiféle bajuk tőle, hiszen nincsen ajszőre a kutyának, nem hullatja a szőrét. Ha valaki szépen ápolja a szőrét, vagy kozmetikushoz rendszeresen elhordja, tulajdonképpen 1-2 naponta illik egy picikét átfésülni azokat a kutyákat, akik nincsenek hosszú szőrbe. A Yorkshire Terrier egy igazán hosszú életű fajta. Az átlagos életkor kb. 13-14 év, de nagyon sok esetben 15-16-17 éves kutyákkal is találkozhatunk. Tulajdonképpen a fajtának nagyon komoly betegségei nincsenek. Szerencsére nem érzékeny a szemük, nincsenek szembetegségek, illetve a kistestű kutyákra jellemző egy olyan dolog van, amit úgy hívunk, hogy patella luxáció, ez a tértkalácsnak a lazasága, illetve a térdszalag lazasága lehet. Minden kistestű fajtára ez a betegség jellemző. A betegségnek körülbelül a 30%-a az, ami örökletes, és a 70%-a sajnos az, amit a gazdik tudnak okozni a kutyáknak azzal, hogy engedik felugrálni őket mindenféle ágyra, kanapéra. Ez nem tesz jót nekik, nem tesz jót a térnüknek, hiszen egy nagy testű kutya sem ugrál fel az első emeletre. Tehát a Yorkshire Terriernek körülbelül egy kanapé vagy egy ágynak a mérete körülbelül akkora, mint hogyha mondjuk a Rottweilert vagy a Boxert az első emeletig ugráltatnánk föl. Aki meg tudja azt oldani, hogy nem ugrál a kutyája, körülbelül ez 1 éves korig van ez a veszélyes időszaka a fajtának, utána tulajdonképpen már nagyon stabilan és fixen tudnak jönni-menni a kutyák, és akkor már akár ugrálhatnak is, hiszen akkorra már ezek a térszalagok megerősödnek kellőképpen, és nem jelentenek problémát. A fajtának még egy olyan betegsége van, amit sajnos szűrni nem lehet, és csak az ivarérettséggel jön elő. Szerencsére nem egy gyakori betegség, ez az úgynevezett Perthes-kór. Ez a combcsontfej elhalása tulajdonképpen, elkocsonyásodik a combcsontfej, ellenben nagyon jól lehet műteni. Sajnos erre genetikai szűrés nem létezik, több gén összetevős a betegség, de ha valakinél ez előfordul, akkor tulajdonképpen a műtéttel a későbbiekben tökéletesíteni tudják.
az teljes életvitelét a kutyának ez a későbbiekben nem zavarja. Természetesen az ilyen kutyákat nem célszerű tenyésztésbe vonni, és az ilyen kutyákkal nem tenyésztünk. A Yorkshire Terrier fajta egy rendkívül népszerű kutyafajta, gyakorlatilag én mióta az eszemet tudom, kb. 30 éve már akkor is az egyik legnépszerűbb fajta volt, és manapság is a világ 5 legnépszerűbb kutyafajtája közé tartozik. Ennek ugye van egy hátulütője is, hogy nagyon sokan kezdték el szaporítani magát a fajtát. A vevők részére, az új tulajdonosok részére viszont nagyon-nagyon fontos, hogy a kiskutyájukat kitől vásárolják. Mindenképpen azt tanácsolom, próbáljanak olyan tenyésztőt keresni, aki tudja igazolni azt, hogy ő valóban tenyésztője ennek a fajtának, hogy mindent elkövet azért, hogy ez a kutyafajta nagyon szép és egészséges legyen. A Magyar Yorkshire Terrier Egyesület elnöke is én vagyok, és nagyon szívesen segítünk azoknak az embereknek, akik ezt a fajtát választották. Nagyon szívesen veszük azt, hogyha még egy rossz döntés előtt inkább az Egyesületet megkeresik, és az Egyesület tud esetlegesen tenyésztőt vagy létező kiskutyákat ajánlani, mert ha már egy szaporítótól beszerzett, beteges, vagy problémás, vagy akár elpusztult kiskutya van, azt már utána nagyon nehéz orvosolni. A fajta tulajdonképpen 2 részre bontható etetés szempontjából. Vannak olyan kutyák, akik nagyon-nagyon jó evők, és vannak olyanok, akik nagyon rossz evők. A nagyon jó evők akár a vasszöget is megeszik, a rossz evőkkel elég nehéz boldogulni. A gazdik viszont nagyon sok esetben még a jó evő kutyát is könnyedén el tudják rontani, azzal, hogyha nem a megfelelő táplálékot adják a számukra. Nem egy allergiás fajta, tehát nyugodtan ehet csirkehúst, illetve csirkehúsos tápot, de mindenképpen szüksége van a kutyának a szuper prémium tápokra, mert azokban van az a megfelelő vitamin és ásványi anyag, ami a növekedéséhez, a fejlődéséhez elengedhetetlenül szükséges. Nagyon sok esetben tapasztalom azt az új gazdiknál, hogy nincs türelmük azt megvárni, hogy a kiskutya megegye azt az ételt, amit akár adunk mellé, vagy akár ők vásároltak. Mindenképpen egy új kutyát szeretnének gyorsan hazavinni, és azt szeretnék, hogyha az mindenképpen úgy kezdeni az új kis életét önálluk, hogy nagyon sokat eszik. Ez egy nagyon-nagyon téves dolog. Ilyen esetekben szokott az előfordulni, hogy ugye a megfelelő tápot elviszik a kiskutyával együtt, a kiskutya megérkezik az új helyre, felderíti az új környezetét, nincs ideje enni, és akkor előkerül a hűtőből a sonka, a csirkemell, mindenféle különleges finom dolog, és a táp helyett a kiskutya elé ezt teszik. Természetesen ezek a kutyák nagyon okosak és nagyon raffináltak, pillanatok alatt rájönnek arra, hogy ők nem eszik meg a tápot, akkor utána rögtön előkerül a hűtőből a mindenféle finomság és a finom falat. Körülbelül 2 nap alatt lehet egy kiskutyát ilyen szempontból elrontani. A másik nagyon érdekes dolog, amit a gazdik nem tudom, hogy miért, de nagyon fontosnak éreznek, hogy a kiskutya tejet igyon. Hát ez nem macska, tehát mindenkinek el szoktam mondani, hogy a tej tulajdonképpen a kutyának nem egy hasznosítható és nem egy jó dolog. A tejcukrot az ő szervezetük nem tudja lebontani és felbontani, maximum kecsketejet lehet nekik adni, de nincs szükségük a tejre. Ellenben mindenféle tejterméket lehet nekik adni, savanyított tejterméket, ezek nem ártanak nekik, de a legjobb, hogyha a megszokott szuperprémium minőségű táppal etetik ezeket a kutyákat, akkor a fejlődésükben sem lesz semmiféle probléma, a szőrük is ugyanolyan szép lesz, mint amilyen a tenyésztőnél volt, és tulajdonképpen ezzel együtt mindent megkapnak.